Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai napon a mozgás természetéről, a fizikai törvények relativitásáról és arról fogunk beszélni, hogyan gondolta újra a világegyetem alapvető szabályait, először Galilei, majd Einstein. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért nem létezik abszolút nyugalom? A mozgás fogalma elsőre egyszerűnek tűnik, valami megy vagy áll. De ha mélyebben belegondolunk, az egész csak viszonyítás kérdése. Ha állsz egy busz megállóban és elhalad előtted egy busz, akkor te vagy álló, ő meg mozgó, ugye? De ha te ülsz a buszon és nézel ki az ablakon, a világ suhan el melletted, te pedig nyugodtan kávézol. Akkor ki is mozog? És ki van nyugalomban? Galilei zseniálisan fogalmazta meg ezt a dilemmát, a fizikai törvények ugyanúgy működnek minden egyenes vonalú állandó sebességgel mozgó rendszerben. Ez a Galilei relativitás elve. Magyarul a fizika nem válogat. Ha két ember két különböző, de egyenletesen mozgó vonaton dob el egy labdát, mindkettő ugyanazt tapasztalja. A labda úgy esik le, mintha egyáltalán nem mozognának. A gravitáció, a mozgás törvényei, az ütközések, minden ugyanúgy történik, akár állunk, akár suhanunk 300 km/h gyorsasággal. És most kapaszkodj meg, ez azt is jelenti, hogy nincs értelme abszolút nyugalomról beszélni. Semmi sem nyugszik önmagában. Nincs egyetlen kiemelt álló nézőpont az univerzumban. Minden mozgás csak más mozgásokhoz képest értelmezhető. Ez nem csak filozófiai csemege, hanem az egész modern fizika egyik alappillére. A galilei relativitás lehetővé teszi, hogy bárki saját maga köré építse fel a világ értelmezését. Ha egyenletesen halad egy vonaton, akár tekintheti magát állónak is. A fizika törvényei ekkor is ugyanazok. Ez a gondolat inspirálta később Isaac Newton híres mechanikáját, amely több mint 200 évig uralta a tudományos gondolkodást. De volt egy kis gond, Galilei rendszere és Newton törvényei kiválóan működtek lassú, hétköznapi mozgásoknál. De a 19. században, amikor felfedezték az elektromágneses hullámokat, például a fényt, valami nem stimmelt. Kiderült, hogy az elektromos és mágneses jelenségek máshogy viselkednek mozgórendszerekben, mint ahogyan a galilei relativitás alapján várnánk. És itt kezdődik a történet következő fejezete, ahol egy fiatal svájci szabadalmi hivatalnok újraértelmezi mindazt, amit Galilei elindított. Mit tett Einstein Galilei örökségével? A 20. század elején egy fiatal fizikus, akit ma mindenki ismer, Albert Einstein azt mondta, vegyük csak komolyan, amit Galilei mondott, de tényleg nagyon komolyan, annyira, hogy átírta az egész világképünket. Hogy Einstein felismerte, hogy a galilei relativitás elv, miszerint a fizika törvényei minden egyenes vonalú mozgásban ugyanazok, egy új szintre emelhető. De ehhez egy sarkalatos pontot kellett beemelnie a fizikai törvények közé, a fénysebesség minden megfigyelő számára ugyanannyi. Ez olyan, mintha azt mondanánk, hogy akár gyalogmész, akár biciklizel, akár vonaton ülsz, a villámcsapás fénye mindig ugyanakkor a sebességgel halad el melletted, pontosan 300 000 kilométer másodpercenként. Ez nem illik a klasszikus logikába. Newton világában, ha elrúgsz egy labdát a mozgó hajóról, annak sebessége összeadódik a hajóéval, a fény viszont makacsul nem csatlakozik a játékhoz. Ez volt Einstein zsenialitása. Rájött, hogy a régi Galilei féle mozgás összeadás, amit Galilei transformációnak nevezünk, egyszerűen nem működik, ha fényről van szó. Helyette egy új szabályt vezetett be, a Lorentz transformációt. Ez figyelembe veszi, hogy a mozgás nem csak sebességet, hanem időt és teret is torzít. Igen, jól hallott, az idő megnyúlik, a hosszúság pedig megrövidül, ha közeledsz a fénysebességhez. Ez nem science fiction. Ez speciális relativitás elmélet. Einstein szerint az idő és tér nem abszolút fogalmak, hanem a megfigyelő mozgásától függnek. Egy gyorsan haladó űrhajón az óra lassabban ketyeg, a centiméter pedig rövidebb lesz. És ez nem elmélet csupán, műholdak és részecskegyorsítók nap mint nap igazolják ezt a jelenséget. És most jön a poén, ez az egész csak azért kellett, hogy megőrizzük azt az egyszerű gondolatot, amit Galilei mondott 400 éve, hogy a természet törvényei ne függjenek attól, hogy milyen sebességgel mész. De hogy ezt megtartsuk, kénytelenek vagyunk elengedni azt a kényelmes, intuitív világképet, amiben az idő egyetemes, és a tér mindig ugyanaz. Einstein azt mondta, rendben van, hogy nincs abszolút nyugalom, de akkor nincs abszolút idő sem. És ettől kezdve már nem volt visszaút.
Az idő, amit a karórád mutat, nem ugyanaz, mint amit egy száguldó rakéta belsejében mérnek. Minden megfigyelő saját világában él, saját térrel, saját idővel, és mégis a fizika törvényei mindenki számára ugyanazok maradnak. Ez az Einstein-féle gondolkodás vezette el a tudományt a fénysebesség korlátjához is. Semmi, ami tömeggel rendelkezik, nem gyorsulhat gyorsabbra, mint a fény. Nem azért, mert a természet szigorú, hanem mert ha megpróbálnánk, a téridő egyszerűen nem engedné. Olyan ez, mint amikor a vízben haladsz. Gyorsíthatsz, de ha túllépsz egy határt, már nem tudod megelőzni a hullámokat. Einstein tehát nem megcáfolta Galileit, hanem kibővítette. Új szintre emelte a relativitást, már nem csak a mozgásról szólt, hanem az idő és tér szöveteiről is. De ez a szövet furcsa dolgokra képes, és mi minden jó történetben a következő lépés már a konfliktusé volt, mert jött egy újabb nagy játékos a színen, és ő nem szerette, a dolgok folyamatosak, simák és kiszámíthatók. Mi történik, ha az elméletek ellent mondanak egymásnak? A fizika története tele van olyan pillanatokkal, amikor két zseniális elmélet egyszerűen nem fért el egy szobában. Olyan ez, mint két tökéletes karmester, akik saját zenekart vezényelnek, de amikor összeereszted őket, a dallam szétcsúszik. A legnagyobb ilyen kakofónia a 20. század elején szólalt meg. Az egyik karmester Einstein volt, a másik pedig a kvantummechanika. Einstein általános relativitás elmélete, amit 1915-ben mutatott be, azt mondta ki, hogy a gravitáció nem egy erő, hanem a téridő görbülete. Olyan, mintha egy nehéz bowlinggolyót tennél egy trambulin közepére, és az összes többi labda ebbe az ívbe gördülne bele. Ez a modell gyönyörűen működött, megmagyarázta a Merkur pályájának furcsaságait, a fekete lyukakat, a gravitációs lencsézést és még az egész világegyetem tágulását is. De jött a kvantummechanika, és ő nem játszott a szabályok szerint. Ebben a világban az elektronok egyszerre több helyen vannak, a részecskék csak akkor döntenek a helyzetükről, amikor megfigyeljük őket, és a valóság nem folytonos, hanem ugrál, mint egy elromlott metronóm. Ez a világ nem gömbölyű, hanem valószínűségi hullámokból áll, és ha meg akarjuk érteni, valószínűségeket kell számolnunk, nem csak pályákat és tömegeket. Einstein ezt sosem tudta elfogadni teljesen. Híresen mondta, Isten nem kockázik. A kvantumfizikusok meg visszaszóltak, akkor is kockázik, ha neked nem tetszik. A konfliktus azonban nem csak filozófiai volt, hanem matematikai is. Amikor megpróbálták összeilleszteni a kvantumelméletet az általános relativitással, az eredmény abszurd lett. Végtelenek bukkantak fel a képletekben, a gravitáció beszakadt, és semmi sem működött úgy, ahogy kellett volna. Ez a kvantumgravitáció problémája a fizika jelenlegi legnagyobb nyitott kérdése. Hogyan tudnánk leírni a gravitációt kvantumszinten? Hogyan néz ki a téridő akkor, amikor már nem folytonos, hanem részecskeszerű? Ez olyan, mintha meg akarnánk festeni a Mona Lisát homokszemekből. A részletekben ott a művészet, de hogyan tartsuk egyben? Erre születtek meg a Hur elméletek, a Hurok kvantumgravitáció, a szuperszimmetria és még számos más spekulatív elmélet. Ezek mind megpróbálják áthidalni az űrt Einstein és a kvantumvilág között. Egy olyan új fizikai nyelvet keresnek, amelyben a két világ egyetlen egységes történetté olvad össze. De lehet, hogy nem kell rögtön teljesen új nyelvet tanulnunk. Lehet, hogy a kulcs nem az, hogy eldobjuk a régi szabályokat, hanem hogy még komolyabban vegyük őket. Pontosan úgy, ahogy Einstein tette Galileivel. És itt jön a képbe egy különös, apró hosszúság, egy hossz, amelynél kisebbet már nem érdemes keresni. Egy méret, amely mögött már talán maga a téridő szövete is szemcsés lesz. Úgy hívják Planck hossz. És lehet, hogy ő az, aki elárulja nekünk, hogyan oldjuk meg a nagy fizikai rejtélyt. Miért olyan fontos a Planck hossz? Képzelj el egy nagyítót. Nem is akármilyet, a világ legnagyobb nagyítóját. Olyat, amelyen nem csak az atomokat látod, hanem a kvarkokat, a gluonokat, sőt a téridő szövésének legapróbb szálait is. Ha ezzel a képzeletbeli nagyítóval egyre mélyebbre és mélyebbre néznél, elérnél egy pontra, ahol már nincs kisebb, ez a pont a Planck hossz. Ez a távolság egy egész 6, majd 35 nulla után 1 méter. Azaz körülbelül 1 milliárd billiárdod része egy atommagnak. Nem, ez nem elírás. Itt már a fizikai tér maga kezd furcsán viselkedni. Nem folytonos, nem sima, hanem valószínűleg kvantált, darabos, mint a Lego, de szubatomi méretben. De mitől olyan különleges ez a szám? Nos, ez nem holmi véletlenszerű adat.
A Planck-hossz 3 alapvető fizikai állandóból születik: a fénysebességből, a gravitációs állandóból és a Planck állandóból, vagy más néven H-bár. Ha ezeket megfelelő módon összekombináljuk, megkapjuk azt a hoszt, ahol a kvantummechanika és az általános relativitás elmélet hatása összeütközik. Ez a Planck-hossz tehát nem egy véletlenszerű határ, ez maga a határvonal, ahol a jelenlegi fizikán 2 alappillére egymás torkának ugrik. Egyik sem hagyja, hogy a másik nyugodtan érvényesüljön. A kvantumelmélet azt mondja, minél kisebbet akarsz látni, annál nagyobb energiát kell bevetned, a relativitás elmélet meg azt válaszolja, rendben, de ha túl sok energiát koncentrálsz kis helyre, akkor az a téridő úgy meghajlik, hogy fekete lyuk keletkezik. És puff, már is egy újabb akadálynál vagyunk, ugyanis minél jobban próbáljuk vizsgálni a Planck-hossznál kisebb világot, annál inkább bezárja magát előlünk a természet. Olyan ez, mint amikor egy ajtó résén próbálsz bekukucskálni, de minél jobban nézel, annál jobban rácsapják az ajtót. Ezért gondolják sokan, hogy a Planck-hossz nem csupán egy elméleti szám. Ez a téridő legkisebb építőegységének a mérete lehet, mint a pixelek egy képernyőn. Ha túl közel mész, már nem látsz valóságot, csak a pixeleket. De itt jön a csavar. A speciális relativitás szerint minden hosszúság rövidebbnek látszik, ha az objektum nagy sebességgel mozog. Ez az úgynevezett hosszúságkontrakció. Tehát elméletileg a Planck-hossz is összemenne, ha nagyon gyorsan utaznál mellette. És ez problémát jelent. Miért? Mert ha a Planck-hossz valóban az a méret, ahol a téridő kvantumos lesz, akkor hogyan lehet, hogy ez az érték megfigyelőtől függően változik? Ez olyan, mintha az univerzum építőkockái valakinek legóból, másnak meg gyufásdobozból készülnének. Ez pedig, minimum gyanús. Ez a furcsaság vezetett el egy forradalmi ötlethez. Lehet, hogy a Planck-hossz sem csak úgy van, hanem mint a fénysebesség minden megfigyelő számára ugyanakkora. Ez azonban azt is jelenti, hogy újra kellene írni a relativitás elméletet, mert abban bizony minden hossz relatív. Ezt az új megközelítést hívják úgy, hogy kettősen speciális relativitás elmélet. Egy elmélet, ahol nem csak a fénysebesség, hanem a Planck skála is szent és sérthetetlen. És hogy ez mit is jelent pontosan? A következő fejezetben megnézzük, hogyan képzelhető el egy világ, ahol a természet nem csak gyors, hanem apró is. És mindkét dolgot nagyon komolyan veszi. Mi az a kettősen speciális relativitás elmélet? Képzeld el, hogy újraírjuk a játékszabályokat, de úgy, hogy közben megtartjuk a régi szabályokat is, csak egy új szintre emelve őket. Ez a gondolat húzódik meg a kettősen speciális relativitás elmélet mögött, angolul doubly special relativity-nek hívnak, és egy Giovanni Amelino Camelia nevű olasz fizikus vetette fel 1999-ben. A lényege, nem csak a fénysebesség legyen mindenki számára állandó, hanem egy másik határérték is. A Planck energia. De miért éppen az energia és nem a hossz? Azért, mert a Planck hosszat közvetlenül nem tudjuk megmérni, viszont az a mennyiség, amelyen megérinteni tudnánk, az az energia, amivel ilyen pici skálákat lehetne vizsgálni. És ez az energia 2 milliárd joule. Ez nagyjából annyi, mint amit egy kamion mozgása hordoz teljes sebességgel, csak épp nem a világban, hanem egyetlen részecskében összesűrítve. Durva, igaz? A hagyományos relativitás elmélet szerint az energia és a lendület, vagyis impulzus között egy híres képlet írja le az összefüggést. Egyenlő mc négyzet, vagy ha teljesen pontosak akarunk lenni, e négyzet, m négyzet szorozva c a negyediken plusz p négyzet szorozva c négyzet. Ez az úgynevezett relativisztikus diszperziós reláció egy képlet, amely megmondja, hogy egy részecske energiája miből tevődik össze, a nyugalmi tömegéből és a mozgásából. Na most jön a trükk. Mi lenne, ha ezt a képletet megtoldanánk egy kis extra taggal, amely csak akkor válik fontossá, ha az energia megközelíti a Planck energiát, egy olyan javítás, ami nem zavarja meg a hétköznapi fizikai jelenségeket, de a határon túl új világot nyit meg. Ezt hívjuk módosított diszperziós relációnak, azaz MDR-nek. A hozzáadott tag olyan, mint egy radar, csak akkor kezd pittyegni, ha valóban veszélyesen közelmész az ismeretlenhez. Az MDR-ben szerepel egy enedik hatvány. Ez határozza meg, hogy mekkora energia szükséges ahhoz, hogy az új fizikai jelenségek elkezdjenek számítani. Minél nagyobb ez az N, annál mélyebbre kell ásni, hogy észrevegyük a hatást. De mi történik, ha ez a módosított képlet tényleg igaz? Nos,
akkor megszűnik az energia és impulzus megmaradás úgy, ahogy eddig ismertük, és ez bizony hatalmas dolog. Jó? A fizika alapelvei, Noether tétel, részecskeütközések, kvantummechanikai szabályok mindezen az elven alapulnak. Ha ez meginog, az olyan, mintha az aritmetika elveszítené a 2 meg 2 egyenlő 4 igazságát. Persze, a természet nem omlik össze ettől, csak új szabályokat kell tanulnunk, olyanokat, amelyek ezekhez az extrém határhelyzetekhez igazodnak. És éppen ez az, amit a kettősen speciális relativitás elmélet kínál. Egy olyan keretrendszert, amely megtartja Einstein gondolatait, de kibővíti őket egy új, mélyebb szimmetriával. A kérdés már csak az, hogy meg tudjuk-e figyelni ezeket az új jelenségeket. Mert ha igen, ha a Planck energia közelében valóban másképp viselkedik a világ, akkor nem csak Einstein, de Galilei után is új korszak következik. Egy olyan korszak, ahol az univerzum nem csak gyors és görbült, hanem kvantált, strukturált és talán végre megérthető. Milyen következményekkel járna a Lorentz-szimmetria sérülése? A fizika egyik szent szabálya, amelyet minden tankönyv szinte kőbevésve tanít, az a Lorentz-szimmetria. Ez azt mondja ki, hogy a fizikai törvények ugyanazok maradnak, ha egy megfigyelő másik megfigyelőhöz képest egyenletes sebességgel mozog. Ez az, amit Einstein a fénysebesség invarianciájával bebetonozott, és ami alapján működik az egész modern részecskefizika, például a részecskegyorsítók és az atomreaktorok világa. Na de mi lenne, ha ez a szimmetria megbicsaklana? Ez nem csupán filozófiai kérdés, hanem egy hatalmas fizikai földrengés. Kezdjük az alapoknál. A Noether tétel kimondja, hogy minden szimmetria egy megmaradási törvényt jelent. A Lorentz-szimmetria például garantálja, hogy az energia és az impulzus megmarad. Ha ezt a szimmetriát módosítjuk, például a módosított diszperziós reláción keresztül, akkor ezzel együtt az energia és impulzus megmaradás is megváltozik. És itt már nem apróságokról van szó. Ez azt jelenti, hogy a részecskék viselkedése is teljesen más lehet. Olyan folyamatok válhatnának lehetővé, amelyek ma lehetetlenek. Például normál esetben egyetlen foton, vagyis egy fényrészecske nem tud csak úgy átalakulni két részecskévé, mondjuk egy elektron-pozitron párrá, ehhez kell egy másik foton, vagy valami más, amivel kölcsönhatásba léphet. Ez a híres páros keletkezés szabálya. De ha a módosított elmélet igaz, akkor lehet, hogy egy szuperenergiájú foton már önmagában képes lenne erre. Ez olyan, mintha egy magányos fénycsóva egyszer csak ketté hasadna anyaggá és antianyaggá. Ilyet sosem láttunk, de ha igaz lenne, az univerzumunk egy része másképp néz neki. A távoli csillagokból érkező extrém energiájú gammafotonok például talán el sem jutnának hozzánk, mert útközben szétesnének. Ezért fontosak az olyan események, mint például a gamma kitörések, ezek szupernóva robbanások során keletkező villanások, amelyek nagy energiájú fényrészecskéket bocsátanak ki. Ha ezek a fotonok tényleg megbotlottak volna útközben, az már feltűnt volna, de eddig nem tapasztaltunk ilyen spontán szétesést. Ez tehát korlátokat szab annak, hogy mennyire lehet módosítani a fizikai törvényeket. Egy másik bizarr lehetőség vákuum-Cserenkov sugárzás. Ez egy olyan folyamat, amely a jelenlegi fizika szerint tilos, normál esetben egy elektron nem bocsáthat ki fotont, ha nincs körülötte semmilyen közeg, vagyis vákuumban ez nem történhet meg, de a módosított szabályrendszer szerint, ha az energia-lendület reláció megváltozik, akár ez is előfordulhatna. A csillagászat viszont kegyetlenül jó kísérleti terep. Ha ilyen Cserenkov sugárzást látnánk például a kozmikus sugárzásból származó elektronokon, akkor már rég észrevettük volna, de nem láttuk. Ez pedig azt jelenti, hogy a módosított elméleteknek meg kell hajolniuk a megfigyelések előtt. A szimmetriák ugyan sérülhetnek, de csak nagyon-nagyon finoman. A következtetés, ha a Lorentz-szimmetria mégiscsak repedezik, akkor ezt a repedést még a legfinomabb kozmikus mikroszkóppal is alig lehet észrevenni. Ez azonban nem teszi értelmetlenné a kutatást, épp ellenkezőleg. A legapróbb eltérés is az új fizika nyitott kapuja lehet. És lehet, hogy az első rés, amin bepillantunk ebbe az új világba, nem más, mint egy furcsa, kísérteties foton, amely úgy viselkedik, ahogy senki sem várná. Hogyan tesztelhetjük az új fizika határait? A kérdés egyszerű, a válasz viszont kozmikus méretű. Ha a világegyetem alapvető szabályai valahol eltérnek attól, amit eddig hittünk, hogyan lehet ezt észrevenni?
hiszen a Planck skálán zajló furcsaságokat nem tudjuk otthon pipettával kimérni, sőt még a Föld legnagyobb részecskegyorsító is csak elvétve közelítik meg ezeket az energiákat. Akkor mit tehetünk? Az ég felé fordítjuk a tekintetünket. Az univerzum ugyanis a legnagyobb gyorsító, amit ismerünk. A szupernovák, a kvazárok, a pulzárok és az aktív galaxismagok olyan fényrészecskéket bocsátanak ki, amelyek energiája megközelítheti, néha meghaladja mindazt, amit a laborokban képesek vagyunk előállítani. Ezek a gammafotonok bolygókon, csillagokon és galaxisokon keresztül utaznak, mielőtt elérnék a műszereinket. És épp ez az utazás az, amiből következtethetünk arra, hogyan viselkedik a téridő az extrém határon. Vegyünk például egy gamma kitörést, amely az univerzum egyik legbrutálisabb eseménye. Egyetlen ilyen robbanás több energiát bocsát ki másodpercenként, mint a nap egész élete során. És ami még jobb, ezek a robbanások szinte az összes létező fotonenergiát tartalmazzák. Az alacsonytól a magasig minden hullámhossz jelen van, és mindegyik ugyanabban a pillanatban indul el felénk. Ha a módosított diszperziós reláció tényleg működik, akkor a magasabb energiájú fotonok más sebességgel utaznak, mint az alacsonyabbak. Ezért, ha elég messziről nézzük őket, késéssel vagy előnyben érkeznének. És mivel több millió fényéves távokról van szó, még egy picike sebességkülönbség is mérhető eltérést jelenthet az érkezési időben. Ez az ötlet nem új. Már évtizedek óta kutatják, hogy az energiaszint befolyásolja a fotonok érkezési idejét, de az eddigi legérzékenyebb mérés 1922. októberében történt a ELHAZO nevű kínai obszervatórium segítségével. Ez a rendszer észlelte minden idők egyik legerősebb gamma kitörését, a GRB 221009 A-jelzésű eseményt. És mit találtak? Semmit. Semmiféle különbség nem volt az alacsony és magas energiájú fotonok érkezési idejében, ez pedig azt jelenti, hogy ha van is bármilyen eltérés, az iszonyúan kicsi. Olyan kicsi, hogy még a legmodernebb műszereink sem képesek érzékelni. Ez a null eredmény azonban iszonyatosan fontos, mert nem azt jelenti, hogy az elmélet hamis, hanem azt, hogy a módosítás csak nagyon magas energiákon válik érzékelhetővé. Olyan energiaszinten, amely akár 10 000-szer nagyobb lehet, mint a Planck energia. Ez már tényleg olyan tartomány, ahová még a gondolataink is nehezen érnek fel. És mégis ez a keresés megéri, mert ha csak egyetlen foton késik, vagy siet, ha csak egyetlen gamma kitörés másképp viselkedik, akkor az egy új világ kapuját nyitja meg előttünk. Egy világét, ahol a téridő nem sima, hanem szemcsés. Ahol a fény nem egyforma sebességgel halad. Ahol az energia és az impulzus új szabályok szerint táncol. Ahol a kvantumgravitáció nem csak sejtés, hanem valóság. Ez a fajta tudomány nem gyors győzelmeket hoz. Ez a kitartás, pontosság és kozmikus türelem terepe. Olyan, mint amikor sötétben kutatsz egy kulcs után, de tudod, hogy ha megtalálod, az egész világegyetem nyílik ki előtted, és ki tudja, lehet, hogy az első nyitott rés nem egy új elmélet lesz, hanem egyetlen apró, különös foton, amely egy picit másként érkezik meg, mint a többiek. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ezen a tudományos utazáson, a relativitás, a kvantumvilág és a téridő legmélyebb titkai között barangolva. Remélem, sikerült egy kicsit közelebb hoznom hozzád ezt a bonyolult, de lenyűgöző témát. Ha van gondolatod, kérdésed, vagy csak megosztanád, mit gondolsz erről az egészről, írd meg kommentben, tényleg érdekel a véleményed, és jó lenne, ha beszélgetnénk róla. Ha úgy érzed, hogy értéket kaptál ebből a videóból, és szeretnél hozzájárulni a csatorna működéséhez, nézz körül a tagsági lehetőségek között is, már az is rengeteget számít, ha csak egy pillanatra ránézel, és persze ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a kis harangot is, hogy ne maradj le a következő részről. A csatornán rengeteg más érdekes, elgondolkodtató videó is vár rád, ha még nem láttad őket, érdemes felfedezni. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!